20 éves érettségi találkozó a Lengyel Gyulában. Csak annyit szeretnék, hogy azért gondoltam, hogy följöjjünk ide, hogy itt viszonylag nyugis alkalom van arra, hogy mindenki 2-3 percben elmondja, hogy 20 év alatt mit követett el erre. Úgyhogy nem tudom, ülésrend vagy ABC sorrendben. Biztosan van névsorod. Nincs. Két utóknak, az Árpi az évek óta lényegében 2 évenként szervez, ő mint tiszteletbeli elnök elméleti tanácsokkal, ideológiai útmutatásokkal segített a szervezőmunkát. A Farkas Béla és a Wagner Tóni pedig tevékeny közreműködéssel de szerintem nagyon szép számban összevetjük ahhoz képest, hogy 20 éve engedtek minket szabadjára. Úgyhogy akkor... Na most nem menj el onnan. Vagy menjünk Ha lehetett olyan, te vagy. Mit szeretnétek még hallani? Azt a Béla fogja tudni, nem tudom fejteni. Oldala, bővítés, rencsi, tudás, fordítás, helyes, Józsikám, akkor megkérlek, hogy... hajló, hakker. Lassabban egy kicsit. De mindig egyet mondjál, elmondja. Jó, írjuk. Bogola, bölcső. Jaj, a baszik. A bogoláról kicsit valami. Azt tudjuk, hogy Tápió Bicskén lakik. 1987 óta. Táviratban természetesen, mindenkit megkeresünk. Tehát a címe is megvan. Megvan. Itt nincs, de megvan. És nem válaszol? Nem. Rossz a nevelés, gyerekek, mert aki egy meghívásra nem válaszol, akkor tudjátok. De írtatok hova válaszíra? Annyi egyszer talán van egy feladat. Na most nem levéltől. Távirat, de én úgy gondolom, hogy kétségtelen, hogy a telefonszám a táviratról lemarad, de úgy gondolom, hogy ha akarta volna valaki a módját megkeresett, a Friss utca 2-t mindenki tudja, miután a táviraton az volt, hogy találkozunk, hogyha ide küld valamilyen levelet, nem jövett. Én úgy gondolom, hogy lehetett volna valamilyen módot találni, arra, hogy elérje. Ilyenkor pontosan. Osztályfőnök írni. Telefonszámot, és akkor természetesen kapunk visszajelzést. Mesélj el, a bölcsökről én tudom. Igen! Megint a fiammal a 8. kerületben, és egyszer csak egy óriási ordítás, egy űzkölet tetejéről, a 4. kerületről Éva néni, és a rohan le úgy majzerosan mondosan képítő akkor, hát 20 évvel ezelőtt, régen, utána vagy na hát ennyit tudok csak róla, de ez semmilyen nem úgy, de lehet, hogy kitalálta nem, és megkapom na hát ez a bölcsökről, és akkor ti mit tudtak, tavaly találkoztatok, és mit mesélt? Ki találkoztatok? Béla itt a... És miért nem jött? Nem. Ma reggel is beszéltem, most még úgy volt, hogy ideje. A múltkor is késett vagy 1 órát. Igen. Eljött a... Elfogadtuk az ember. Igen. Vendégülje van. Nem viccelj. Igen, van egy van. Nekem talpra esett. Nem, jó helyre nősül. Halljuk a Denki Józsi. Föl kell állni, ki kell menni. Szünetel el. Ez egy egyetlen már itt. Igen. Szóval elvégeztem az egyetemet, pénzügyi szakon, a végén már a tényleg ösztöndíjasa voltam. Tényleg végig jártam. Fegyver és gázkészülék jártam. Ezt illene tudni? Ja nem. A konvektorgyárnak voltam az ösztöndíjasa, nem a fegyverlétem. Igen. Ott végig jártam a ranglétre, aztán osztályvezető voltam, amikor áthívtak a 11. kerületig, akkor a tanácshoz pénzügyi
szervosztályvezetőnek. Utána a Tétényúti Kórházban voltam főigazgató helyettes. Barátom, kikerült a kórházba. Hát 11. kerület az egyik is, másik is költségvetés volt, hogy hát gazdasági igazgató, vagy főigazgató gazdasági helyettese. Aztán utána most egy botrány, a Rolikére elfelelős egy egészségügyi, annak volt a rövid ideig a gazdasági igazgatója. Hogy? 91-től egy könyvelőcéget alapítottunk a feleséget, hogy az él, meg most január 1-től megint visszamentem egy kicsit alkalmazottba, hogy most az Erzsébet Kórháznak vagyok a gazdasági igazgatója. Hogy? Igen. Gyermekeket van. A feleségemmel az egyetemben évfolyamtársak, a csoporttársak voltunk, úgyhogy utána összeházasodtunk, és két 12 éves van, egy 9 éves. És ja, igen, most Kelet-Földön, tehát a 11. kerületben a családi házban van. És a szüleik most is a szüleik. Igen, úgyság. Úgyság. Na, hát ennyi. csak egy kettős. Persze, a csérről a sugor meg. Milyen rossz hetes vagyok. Tudás. Volt a Sali is. Kérdezték ki a... Valakinek 16. Nyári időszámításra. Elérettségiztem. Miután nem tudtad, hogy a logaritmus teszik vissza, hogy kenyérre kell. De mindesetre kenyérre. Az a Róma volt. És érettség után elmentem a Pokorni Andrával a rabinhoz, ahol borzasztó nagy matematikai tudásnak gazda vette, kezdtem tönkretenni a céget. Mert hogy nem nagyon tudtam az összeadni se kivonni, onnan kiraktak. Áthelyeztek egy másik osztályra, ott voltam még 3 hónapot, és akkor elmentem közértbe, volt vezető helyettesnek 9. éve, azóta osztópostája vagyok. És közben belerokkadtál. Berendező vagyok, nagyon sok filmet csinálok, tévéjátékot, van egy saját végem, ami ugyanezzel foglalkozik, és egy évről a hónapot összeadva működök magammal, tehát nem keresek itthon. Család. De volt feleséged? Nem. Nem volt? Nem élettársam. Élettársad. 3 évig, maga a foglalkozás. Úgyhogy én ezzel sziasztok! Nélát, egy szíves. Fölvettük iskolára, és kimaradtunk. Hát a nagy románban voltatok a Romániának. Öten bementettek és maradt egyáltalán valahogy az iskolás. A Tonya végül is. De aztán te közben abban hagytad is. Fél év, ismételt a fél évet. Mindjárt a második fél évet ismételt. Úgyhogy megadódtak diásztatok, hogy milyen nevelés volt ez, hogy aztán erőszakszuszatot A komolyságban kiválóan volt, hogy egy nagy voltam. A komolyságban is kiválóan volt, hogy sokat Tonyában sikeresen dolgozunk fél évet együtt. A főiskolán? Nem, főiskola között dolgoztunk. Akkor utána, amikor abban voltam főiskolában, akkor elmentem a Skálához, ott dolgoztam közel 8 évet, a Triánál,
mindenhol. Testkereskedő? Igen. Most is? Most is. Igen. 91 óta szinte van egy saját cégünk, és ide abban foglalkozó sportszerző, sportruházattal. Már 16. éve. Hogy érted ezt a saját céget? 91 óta alapvetően egy szállítókos asztal megcsinálni a kettő. És ezt úgy saját tudatban. Hát ez szép. Hol van ez? Jó helyen esültél? A feleségét? Nem. Nem, ez egyik barátommal. Együtt dolgozunk én, amit el kell. Hol van ez a bolt? Nincs boltunk, nagy kell csinálni. Ja, nagy kellene. Közvetlen importálunk Tájvánról, Koreáról, és egy ilyen egzotikusabb helyekről. Teljes megyetek? Egyelőre megyünk. Ezt még nem vettük észre, hogy ebbe visszaesett volna keresni. Van 2 fiam, nekem is. Jóskának csak 10 alapban, 11 éves és 4 éves. Hol vagyok? Itt vagyok. Én érettségi után elmentem a Kemolyétet, ez egy kultúrvállalat volt, ott dolgoztam addig, amíg a gyerekek meg nem születtek, aztán leköltöztünk Bátortelenére, és egy kis város Nógrád megyében, nem is annyira kicsit. Hányan lakosa van? 3. 3 ezer. De mitől kezdett város egy helyiség? Bár valamikor létszámra volt. Igen. Hát ott élünk egy családi házunkban, én egy boltban vagyok eladó, a férjem Salgótarjánban jár be. Ez ott van Salgótarján közelében? Igen. Hogy hívják Bátor? Bátor terenye. Hogy kerülnek meg a Nem. Hogy kerültek meg oda? Sportoló volt, és ott kaptunk lakást. Újpesten. Ott élünk, hát ez tulajdonképpen egy csendes volt hely. És hegyes vidék? Igen, Mátra alján. Ez nagyon szép, csendes, nagyon elvett. 2 gyerekes van. Jól érzed magad ott? Üresen vagy? Nem tudok megszokni, mert nekem Hány éve élet. 84. Na most közbeszólásé. Vigyázzatok. Igen, trigulás volt. Már letörültek. Van még egy 17 éves lányom, meg egy 16 éves fiam. Ennyi sportolók, de 3-an. Én úgy vagyok magamban. Te nem sportolsz? Én nem. Akkor nem is lenne a sportoló, még hogy Figyelj, és Milyen volt? Kegyelettel vagy? Igen, az is egy hegyes sport. És a gyerekek iskolában járnak? Gimnáziumban járnak. Hova? Salgótarjánban? Nem, oda kis terenyére, ahol a Bátor terem. A fényékába. Azt még nem fények fel. Oda zajának a Majd a végén. Hát most már minden. Hát vagy. Fél év főiskola, aztán 3 hónap járó, aztán 3-4 hónap terapia után kerültem Budapestbe a Karcsival, és azóta a Budapest állóban. Budapest állóban? Azóta is emlékszem, mikor ott egyszer találkozott rendben. Hát az még az első éves volt. Akkor még ebben a Karettában dolgoztat. Akkor mind a ketten, és akkor ment a Tonya késve a vizsgájáról, hogy egész az elején volt a dolgoknak. És mit csináltad a Budapest állóban? Raktáros vagyok, fogyaeszköz segítőben és textilraktáros. És jól értetek magad? Nem. Én már a 20 éve nem érzed jól magad. 18. éve. Hiánytalan az ambíció, meg lusta vagyok. Egyébként jó. Van 2 gyerekem, egy fiú, egy lány. A lány 10 éves, a fiú 12, és van egy feleségem. És hol laktok? Mit mondtál? Most a Rókus kórházzal szemben a Rákóczi Tarvizében. Itt most senki nem lakik ebbe a... Ez teljesen a édesanyám. Nem, ez TKV lakás volt, házkörülbelül lakás. Mi elköltöztük egy szükséglakásba, ez az, ahol most vagyunk. Édesanyám meg lement Dunóvárosban, mert ott voltak a nővéremék, és hát ott laknak éven. Kb. 3-4 éven. Ez ahol most laktok, ez szükséglakás. Ez szükséglakás.
Mennyi? 48. Egy lépcsőben van a gyerekekre, a galérián. Hát azért a 48 méterben nem olyan szép. Hát akkor minden szépen. Hát mindenben az szép. És remény van arra, hogy lesznek jó? Semmi, hát az talán szép. Sok-sok pénz. Gajdan. A érettség után a Pallónia B és vendéglátóipari vállalatot mentők egy hónapot dolgoztam. Egy hónapot? Nagy kitartás. Utána a fővárosi háztartási és illatszerboltot mentem, a gépi előkészítő csoportban voltam, a számítástechnikának az alapköve tulajdonképpen a szívbe dolgoztattunk föl, és aztán, hogy nem nagy számítógépen, szóval, hogy telt az idő, nem nagy számítógépen, hanem úgy szerettünk a számítógépeket, először csoportvezető lettem, ugyanígy, utána osztályvezető, 76-ban decemberben férhez mentem, 78-ban született fiam, most 18 éves. Most 18 éves, és azóta is különösebb dolgok nem történtek velem. Az, hogy elváltam 3-4 évet. És kettesben néztem, hogy engem. És a fiatal kötik már. Dolgozik, mert tavaly abbahagyta az iskolát, most egy fél éve dolgozik, és eldöntött, hogy decembertől újra iskolába fog menni. Estére? Nem, nappaliban van egy lehetőség, hogy csak azok a gimnázium, és csak azokat a tantárgyakat tanítják a miből érettségizés. Van ilyen? Te is miért hagytad állni, hogy abba hagytad 14 évesen az iskolát? Nem, Abszolút nem tanulna. de nem tud megélni, de parancsolni? Nem, van náluk egész más, amikor kezdődött, nem ilyen parancsolok, vagy nem. Hát azért még csak te vagy az anya. És te meg tudnod kell azt, hogy azért... Én így vagyok vele, hogy hagyom azt, amit akar csinálni, hogy azt csinálja, hogy saját maga jöjjön rá dolgokra. Nem mindig jó az igaz. Most bevált. Márina. Mégis bevált. És bevált? Bevált, hát minden áron át fel érettségizni most már minden áron, mert látja, hogy itt semmire nem jó. Hiába dolgozik, úgy tudom, keresik 2000 forintot, ez nem egy különbség. Utána a Észak-Esti Játéknál kezdtem el ténykedésemet, ott áruforgalmat feldolgoztam, mint előadó, 4 évig. Időközben 78-ban második nekifutásra sikerült a felvételig, és így kerültem a kereskedelmi főiskolára, végeztem 82-ben. Hát a 4 év előadóskodás után ellenőrzési osztályra kerültem, még 2 évet elhoztam, utána átkerültem a Észak-Budai Átvészhez. Itt fél évig dolgoztam fizetővezető helyettes, majd szintén a közben a kereskedelmi értékesítési osztályon forgalatoskodtam. Ezután gondoltam, hogy megpróbálom a skálát. Ugye 82-ben kerültem eleve, vagy hát közvetlenül ellenőrzési osztályra, itt 6 évig dolgoztam. Hát különböző leltározásoktól kezdve a igazgató által elrendelt térvizsgálatot, vagy program szerinti ellenőrzéseket kellett végezni, és egy szervezési döntés, ami azt követeltem, hogy a skálametrót cserélekkel a Budapest Árvállatot készülekre állította. Én ezt már megcsináltam el, innen kiléptem. Hát egy jó ideig kerestem az új munkahelyet, a több-kevesebb sikerrel, és még fél évig a munkanélküli állapotot is idézvezettem, aztán Ballox partikkereskedelmi vállalatnál dolgoztam egy évet, most az utóbbi 2 esztendőben ilyen vegyváló, háztartási vegyválóknak a kereskedelmibe foglalkozunk egy KFT keretében. Nem nősültem meg. Annyi hozzátartozik még, hogy 81-től 85-ig egy ilyen tartási örökösödési szerződésben részben édesanyám nővéregyedül maradt el, mint a férje, és ő kíváncsiak, ugye ő megegyező utódnak, vagy örökösnek pontosabban.
kimentem a lakóterettől, lehet bírni lakom most a Kertvége utcán, a 64 méteres lakásba. Egyedül Nem, szüleim velem. Fiad. Apám, édesanyám is mind a ketten, anyám Ők is ott laknak vele? jelenleg igen. Tehát ti hárman laknak Hárman ebben a laknak, nagy igen. lakásban. Hát különösebben más nem tudok. De és meg tudod indokolni, már ne is haragudjál, hogy 38 éves fejetem, még nem jöttünk meg egyszer, Szóval annyira ismerem, hogy megkísér vele. most maradnak, és a kapcsolat nem lesz volna csak olyan, hogy komolyan hát élettársi vagy, és házastársi kapcsolatban nem. És nincs szándékozunk, nem hiányzik a székjelek? De sokszor. Mert nagy örömmel hallom, mint egy kertesével vannak a gyerekek. Ugye sorozatban. De nagyon fontos az, már nagyon fontos, hogy legyen folytatása az ember életének. Pláne aztán, ha jönnek az unokák, nem hiszitek el. Egyértelmű, hogy csak nagy bővűséget az unokáknak egy példányban. De az valami egészen különleges státusz. Ott már nincs gyerekek felelősség, hogy na, nekem van gondom a gyerekre, vagy akkor csak az öröm van. De olyan fontos életemben, akkor éreztem magam fontosnak, egyetlen egyszer, mikor megláttam az unokámat. Tényleg, ha én nem vagyok, ő sincs. Valami játék, mert én mindig 13. voltam. Hát szóljon az A plusz, ez ugye ellentmond, mert ez plusz, de a bölcsök az nem akkor többen hiányos. Na mindegy. Figyelj, de nem érettségézett velünk a hajdú esély. Nem érettségézett. Nem érettségézett. Nem sok kérdés, Nem, ez harmadik. Az érettségi után azt hiszem, hogy volt egy ilyen párunk, akkor évnek is után, utána szabad és időkre átért. Ott 20 napiból, akkor talán 2-3 eszemlék, 2 talán. Utána gépkocsi vezetőnél kezdtem tevékenykedni. Azt mondta, hogy egy állam, ez elég hosszú ideig volt. Tehát a katonaság leszereltem, akkor újból gépkocsi vezető, utána volt egy 3 éves időszak egy szerződés. Most mondható volt a faluba, akkor az leteltés, az ott egy ilyen kőkemény magánvállalkozó van részén, 6 kamionom. Fuvarozunk, belföldön, külföldön, meg amit tudunk kereskedni külföldön. Úgy helyen közbelekedünk, csak alkalmazottakkal. Hát akkor te nagyon menő maró vagy. Nem hiszem, hogy mindenkit a... Megnéztem, van 2 családom, mind a 2 fiú, 6 éves a másik, 14 éves, most kezdeni, ha minden igaz a lengyel világban. Elsősként. Ez már a felülásték, kérlek szépen, úgyhogy most már biztos, hogy jönnek ismerás. Gábor. Kb. 2 kidolgos. Mi van egy kis Ennyi fért felett a rövid kis időben. Igen. Még van egy perc a képviselőről. A feleségem az óvónő. De módos volt, hogy Nem volt módos, senki nem volt. Ez teljesen egyes. Átszomból ezt a biztos. Ez teljesen egyes. A Gyurival egy
feszeg, nem? Elnyomorítottak a kezét a katonasságnál. Mi együtt dolgoztunk benne. De milyen volt felszerelni? De hol? Valahol szerelni a kárhamatot. Persze, és most le van százalékolva a férje, vagy pedig? Igen, akkor. Még akkor. Nem tudom, az első egy Tudom, majd csak depressziós még voltak. ABC-ben dolgoztak vele. Hát az azóta is. Egyszer is ki volt győzve. Most is. Most kérünk. Egy. Így már mennyi már? És az aztán jól volt. Nem, mind a ketten Mind a ketten dolgoztak. dolgoztak. Egy A férj is? is, hát valakinél dolgoznak, hogy intéznek minden után egy közérte vannak, hogy totál az összes intézés mindenre, és valaki, de nem az övékia volt. Meghúzza a férjét, hogy elérnek majd a halászkanyába, mert mondta, hogy ott lehet, és ha tudnak, akkor át, hogy érjenek. De nem, nagyon féltékeny, de mai napig is annak is az volt a baj, hogy nagyon féltékeny. Tudottam, hogy Tőlünk öregetben. De egyszer volt az ezt a és a férje is ott A Pálvizének az édesanyjával beszéltem először, utána visszahívott engem a Pálvizé egy hónappal ezelőtt, és azt mondta, hogy jön. Nagyon örül, stb. Tehát ennyi az utolsó információ. és az biztos az a címe? Fogornyira nem tudsz valami? Fogornyira. A Bogorni Andrea elosztott azt a 8 embert, akit nem. Azért kérdezem, hogy ki az, aki megveszett a Bogorni táviratot. És Én meg visszaírtam. ügyletökött cég, még tisztesen lakik? Igen. Tehát egy időben itt lakott, hogy találtan egyszer még felírtam, amikor megszületett az első Nincs több. Akkor ez már hallgatni. igen, nagyon-nagyon régen volt az már. Neki van nagyon okos gyerek. Történelemben országos bajnokságot nyert, meg csak aztán elváltak a férjével, és problémák voltak a családban, és az anyukája volt találkozott, és ő mesélte. És abba hagyta az iskolát, A fiú? gimnáziumot, aztán ágyúban most újra tettek. Elköltöztek, aztán egész azóta életet okolosan. Nem volt az ilyen nagy. Melyik a tiéd? Azt hiszem jól írtam le. Én nagyon tökre leszek. Én a változatosság kedvéért fél év után a közgazdaság egyetemet hagytam, hogy kiírtak volna. És Triál Hanszer volt, nagyon távirati stílus, a Pókis szervezés és számítástechnikai vállalat